3 gyermek édesanyja vagyok, mind a 3-an más-más budapesti állami kórházban születtek. Mindegyiküknél jellemző volt a terminus túllépés, mert nekem hosszabb és szabálytalan ciklusaim vannak. Sajnos minden kórházban 28 napos ciklusokra számolják ki a terminust. És édesanyám után úgy gondoltam, hogy nekem sikerülni fog a természetes szülés, hiszen engem is és a csonttörékeny, farfekvéses testvéremet is természetes úton szülte meg. Nem is számoltam a császármetszés lehetőségével. Az első szülésem 2020-ban volt, a Covid első hullámában, így egyedül kellett járnom a vizsgálatokra maszkban, és a szülést is maszkban csináltam végig, és döntenem kellett, hogy a férjemet szeretném-e kísérőként, vagy pedig a dúlának tanuló barátnőmet. És én inkább a párszülésekhez ragaszkodtam, egyébként minden szülésemnél ott volt végig a férjem is, úgyhogy a dúlám nem jött velem. Egyébként nagyon rezgett a léc, hogy beindítják-e, vagy elindul-e magától a baba, és volt egy orvos, aki engem megsajnált, és hajlandó volt átszámítani a terminusomat, így kaptam egy kis haladékot. Szeptember 17-éről 22-ére tette a terminust, és rá 2 napra el is indult magától spontán a baba. Amikor már így képes voltam elengedni a dolgot, hogy akkor most mikor fog egyáltalán megszületni, hogy sikerül-e neki spontán megindulnia, leültem zongorázni, akkor fellélegeztem, megnyugodtam, és éreztem már is a fájásokat. De ugye teljesen tapasztalatlanul nem tudtam, hogy ezek igazik-e, vagy még csak jóslók, ezért felhívtam a dúla barátnőmet, és mondta, hogy melegvizes zuhannyal a derekamat fürdessem, és hogyha erősödnek a fájások, akkor ezek már az igaziak. És tényleg azok voltak. És akkor természetesen pont nem volt otthon a férjem, úgyhogy hívtam, hogy jöjjön, mert hogy esemény van, de egyébként bőven ráértünk volna. Elkezdte számolni a fájásokat, 3 percesek voltak otthon, de kb. Ilyen 20 másodpercig tartottak. Nem voltak annyira durvák, csak megijedt, hogy akkor most mégis hol tarthat a tágulási folyamat. Úgyhogy bementünk a kórházba, ott lelassultak a fájások, és csak 1 centit mértek. És én kaptam egy szülőszobát, sötétben ott voltam, nagyon fáradt voltam, beöntés után akkor magamtól hagytak vajúdni, nagyon lassú volt az egész, meg nagyon belefáradtam, már bealudtam a 2 fájás között, hánytam is, többször annyira felkavart az egész, és reggel 7 óra körül, amikor a bordásfalnál vajúdtam, akkor éreztem, hogy elfolyik a magzatvíz. Kijött a nyákdugó, és megijedtem, mert láttam, hogy ez már mekóniumos. Úgyhogy riasztottam a férjemet, most valakit gyorsan kerítsen elő, mert hogy itt valami baj van. Akkor megvizsgáltak, és látták, hogy nem sokat tágultam, bő 2 újnyig eljutottam, oxitocint adagoltak. Én akkor beletörődtem, nem küzdöttem semmi ellen, csak úgy voltam vele, hogy haladjunk már, nagyon fáradt vagyok, szeretnék túlesni az egészen, szeretném látni a gyerekemet, és látták, hogy nem lesz az így jó, leesett a szívhangja, nem tudták stabilizálni, egyre többen vizsgáltak meg, akkor bejött egy csapat hallgató is, mert oktatókórház volt, és én egyre rosszabbul éreztem magamat. Oda jött egy orvos, és közölte velem, hogy ezt a gyereket a gólya fogja hozni. Akkor úgy voltam vele, hogy jó, oké, akkor csináljuk, legyünk túl rajta, nem baj, hogyha nem én fogom megszülni hüvely úton, csak szülessen meg végre. És életem egyik legkínosabb, legszégyenteljesebb pillanata az volt, amikor megkértek, hogy ott mindenki szeme láttára paraván vagy takarás nélkül vetkőzzek le. Nem csak az ékszereket kellett levenni, hanem nyilván minden ruhadarabot, úgy, hogy belőlem folyamatosan folydogált a magzatvíz, megállás nélkül nagyon koszosnak éreztem magamat. Én csak arra vágytam, hogy valaki takarjon be és vigyenek át, aktív fájásokkal a saját lábaimon kellett átsétálnom a műtőbe, sürgettek is, akkor beadták az érzéstelenítőt, és az jól esett egyébként, hogy valaki mindig a fejemnél ott volt, és mondta, hogy mikor mi fog következni, felkészítettek, nem maradt semmi sem magyarázat nélkül, hogy most mikor mit fognak csinálni, és amikor megszületett a gyermekem, akkor éreztem azt a húzást, és megkönnyebbültem, ahogy meghallottam a felsírását. Erre vágytam, és izgultam is amiatt, hogy jaj, csak ne legyen oxigénhiányos, ne legyen nagyon nagy a baj, úgyhogy nagyon megkönnyebbültem, amikor meghallottam a hangját.
A mellkasomra fektették egy pillanatra, apának odaadták szőrkontaktusra, és igazából ennyi volt. Engem áttoltak a korterembe, nem tudtam elbúcsúzni a férjemtől, csak egy szempillantást váltottuk egymással, egymásra néztünk, annyi volt a búcsú, és amíg tartott a 6 órás pihenőidőm a császármetszés után, akkor betolták hozzám a babát, és közölték, hogy el kell szállítaniuk egy másik kórházba, piccosztályra, mert súlyos állapotba került, nehezen veszi a levegőt. Később a vizsgálatok alatt derült ki, hogy még szülés közben a kórházban bakteriális fertőzést kapott ő is, és én is, és ezért kellett átszállítaniuk. És egyébként, amikor a férjem meglátogatta, akkor úgy fogadták, hogy apuka, nincsenek jó híreink, egész éjszaka az életért küzdöttünk. És akkor mondták neki, hogy ezt nekem nem mondja el, amíg nem megyünk haza a kórházból. Úgyhogy én ezt csak jóval később tudtam meg, amikor már mindannyian otthon voltunk. Úgyhogy így kezdődött el a családi életünk 3 különböző helyen. Én egy olyan korterembe kerültem, ahol 2 másik anyuka a gyermekével volt a korteremben. Hallottam az ő sírásukat, ahogyan szoptatják, azt is láttam. Szinte már én könyörögtem, hogy hadd foghassa meg az egyik babát, amíg az anyuka elmegy mosdóba vagy fürödni, mert nagyon jól esett a lelkemnek, hogy legalább egy gyereket foghassak, ha már a sajátom nem lehet ott velem végig. És én meg álomba sírtam magam, de nem akartam előttük sírni. Egyébként sem szeretek mások előtt sírni, de nyilván nagyon fájó volt, hogy nekem úgy kellett ott maradnom a kórházban, baba nélkül, hogy a saját regenerálódásomra kellett csak koncentrálnom, és már szinte könyörögtem, hogy engedjenek haza. És én egy hétig nem láttam a gyermekemet. Miután hazangedtek a kórházból, akkor kerültem olyan állapotba, hogy én magam is meglátogathattam, és meg kellett küzdenem, ki kellett várnom minden egyes érintkezést a gyermekemmel. Emlékszem az első kéz szorítására, amikor az ujjamat meg tudta szorítani, volt hozzá elég ereje, amikor így hirtelen felébredte az altatásból, megláttam a gyönyörű kék szemeit, ki kellett várnom, hogy először rám tehessék, kengurúzhassak vele, akkor nagyon édesen aludt rajtam, akkor láttam először a mosolyát, emlékszem az első tisztába, tevésre, és a szoptatásra még többet kellett várnom, elég jó állapotba kellett kerülnie ahhoz, hogy átszállítsák egy másik kórházba, ahol megkezdődhetett a táplálása. Ez 3 hét után volt, utána 1 hétig még ott volt abban a kórházban, én oda mentem át látogatni őt, éjszakára mentem igazából haza, napközben ott voltam vele, akkor elkezdtem szoptatni, kiderült, hogy nagyon ügyesen csinálja, nagyon hamar megtanult, úgyhogy a cumis üvegről a szopizása elég hamar áttért, az utolsó napokra pedig kaptunk egy közös szobát, hogy minden gondozási feladatot megtanulhassak, és én csinálhassam vele a fürdetést, az öltöztetést is. És utána mehettünk haza, 1 hónaposan kaptam meg a babámat. Összességében számomra ez a szülésélmény nyilván egy eléggé traumatikus volt, de sikerült feldolgoznom egy mentálhigiénés szakemberrel. Ugyanakkor készültem egy következő természetes szülésre, és amikor megfogant a második gyermekem 2022-ben, akkor is Covid volt éppen. Akkor már elolvastam a Vibek titokkönyvet, ami nem annyira régen előtte jött ki, és ott olvastam a statisztikákat, azt is a fejembe véstem, hogy ha szülésindítás van, akkor kevesebb eséllyel tud megszületni természetes úton a baba. Úgyhogy ez ellen továbbra is küzdenem kell, hogyha terminus túllépés lesz, már pedig itt is az volt, sajnos. Ugyanis október 11-ére volt kiírva a baba, és október 19-én engem már szülésindításra fektettek be a kórházba. Itt sajnos nem sikerült elérnem a terminusmódosítást az ő esetében, pedig megkérdeztem, hogy lehet-e, hogy nem tudják-e átszámítani ugyancsak a 12. ultrahangvizsgálat alapján. Erre az a válasz érkezett, hogy lehet, hogy még csak 39 hetes vagyok. De mivel van egy császáros előzményem, ezért muszáj lesz beindítani a szülést. Akkor is, ha még nem töltöttem be a terminust. Az ultrahangvizsgálaton látták egyébként, hogy a köldökzsinór már ott a nyaka körül tekeredik, és ebben is láttak egyébként veszélyforrást. Tehát befeküdtem a kórházba a 19-én, úgyhogy másnapra tervezték a szülést, este 9-10 körül felhelyezték a ballont,
És az volt az érdekes számomra, hogy még teljesen zárt mészszájjal mentem be reggel a kórházba, vagy délután, estére már volt 1 centi tágulás. Úgyhogy bizakodó voltam, hát ha már magamtól is tudja a szervezetem, hogy itt most szülni kéne, és szülésre készülök. Reggel 7 óra körül kihúzták a ballont, nagyon bizakodó volt a szülésznő, egyébként ez egy VBAC támogató kórház, úgyhogy végig a természetes szülésre készültek ők is, nagyon kevés orvosi beavatkozással. Amikor vajuttam, már segítség nélkül, ott volt a férjem a szülőszobán, 10, 7, 5, 3, 2, 1 perces fájásaim lettek, akkor már csak egyszer hánytam, kristálytiszta magzatvíz folyt el 3 órnyi tágulásnál, de utána nem tudták stabilizálni a szívhangot, forgattak jobbra is, balra is, fel is állhattam, akkor visszafektettek. Sajnos az intenzív fájásokra mindig leesett a baba szívhangja, már olyan erős fájásaim voltak, azt hitték, hogy tolószakaszba értem, kaptam infúziósan nospát is, fájdalomcsillapításra, de nem haladt tovább a folyamat, megakadt 3 órnyinál, és akkor szintén jött a levetkőztetés, a papírok aláírása, ott aktív fájásokkal. Ugyancsak koszosnak éreztem magam, hogy mindig folyik belőlem a magzatvíz folyamatosan, és úgy kell már elég erős fájásokkal átsétálnom a műtőasztalra, átkísértek, de akkor se kaptam semmilyen lepet vagy paravánt, ugyancsak ott kellett lennem pucéran, mintha vágóhídra viszik az állatot, úgy éreztem magam most is, de legalább már tudtam, hogy mi fog történni, így kevésbé féltem az egésztől. Az volt a jó, hogy a műtőorvos végig poénkodott, és így ezzel oldotta a feszültséget. És ez nekem ott jól jött igazából, hogy nem volt annyira siralmas a hangulat. Megszületett a második kisfiam, élénken felsírt, de tényleg nagyon hangosan, és utána, ami számomra a gyógyító hatású volt, hogy 3 órás aranyórát biztosítottak nekünk. Nem nézték az időt, mintha tudták volna, hogy nekem most épp erre van szükségem a gyógyuláshoz. Hogy amit nem kaptam meg az első fiamnál, azt most így kamatozva megkaphattam a másodiknál. És csak ott hagyták, már a férjem szólt, hogy neki már haza kéne mennie, mert várják otthon, és a 6 órás pihenő idő felében ott volt végig mellettem, bár nem tudtam merre tenni, mert én mozdulatlanul feküdtem, ugye, de nagyon jól esett. Sokkal hamarabb tudtam regenerálódni, gyorsabban és könnyebben fel tudtam kelni az ágyról is, és az egész már sokkal gördülékenyebben ment. Én magam tudtam kitolni a látogatókhoz a gyerekemet, mert most végre nem volt látogatási tilalom a kórházban, és nagyon jó volt, hogy ott volt végig a kórteremben, szoptathattam éjjel-nappal, és hogy az enyém lehetett. Így teljesnek éreztem magamat, nem vették el tőlem, hanem ott volt végre. Úgyhogy számomra ez egy gyógyító császármetszés volt. Egyébként volt egy látomásom arról, hogy hüvely úton megszülöm a gyerekemet, de sajnos ez így nem igazolódott be. Aztán jött egy 3. várandóság, újabb esély, hát ha most majd sikerülhet. Most még tudatosabban készültem erre a szülésre, és most is nagyon rezgett a léc, hogy vajon beindul a baba magától, vagy sem. Ugye most is a terminus túllépéssel küzdöttem, és még annyi volt a dologban, hogy mi közben Székesfehérvárra költöztünk. Elmentem a Fehérvári kórházba, az NST vizsgálatokra már nagyon a vége felé jártam, és akkor azzal fogadtak a vizsgálat után, hogy művi meddővétételt kértem. Néztem, hogy mihez. Miért kellett volna kérnem? Mondták, hogy ja, hogyha már 3. császármetszésre készülök, akkor ezt lehet ám kérni ingyenesen. Az első trimeszterben mondtam, hogy én nem kértem ilyet, és nem is szeretnék, sőt, én szeretném megpróbálni a természetes szülést. Erre mondták, hogy 2 császár mindig császár. Ez a kórházi protokoll. Ha be is indulna magától ez a szülés, akkor is visznek a műtőbe császármetszésre. Hát én ott nagyon elkeseredtem, úgy éreztem, hogy kész vége, akkor én itt feladhatok mindent. Ha ebben a kórházban szeretnék szülni, senki nem fog engem támogatni a kísérletemben. Úgyhogy próbáltam minden követ megmozgatni arra, hogy ez ne következzen be. Facebookon több
VBEC támogató csoportba is beléptem, és ott kaptam egy magánorvosnak a kontaktját. Volt neki Budapesten 2 magánrendelése is, mind a 2-re elmentem. Igen ám, de hogy a második időpont az későbbre esett, mint a főorvosi bemutatásnak a dátuma. És még nem közöltem a fehérváriakkal, hogy nem szeretnék ott szülni. Először szerettem volna kikérni újra ennek az orvosnak a véleményét, hogy tényleg zöld lámpát ad-e a kísérletemhez. Úgyhogy felhívtam, hogy tudom, hogy december 30-ára foglaltam időpontot, de a főorvosi bemutatás az 23-án lesz, akkor akarnak adni időpontot már a programozott császármetszésre, és nem lehetne hamarabb bejutnom egy magánrendelésére. Mondta, hogy másnap fog utoljára rendelni az ünnepek előtt, úgyhogy hívjam fel a recepcióst, megadta a számát, és pluszadikként bejuthatok. Mondtam, hogy mi a helyzet, nem volt boldog a recepciós, de megengedték, befértem a rendelésére. Én akkor így magamban imádkoztam, hogy jó, akkor most itt valami legyen. Ahogy beléptem, mondta, hogy hát ön mit szeretne. Hogy látta a vizsgálatot, az ultrahangvizsgálatot, és hogy itt nem lát kizáró okot, teljesen rám bízta az orvos a döntést, hogy én hogyan szeretnék szülni. Ha kell, megcsászároz, ha kell, akkor beindíthatjuk. Nagyon pozitív volt az egész hozzáállása, örültem neki, hogy én dönthetek a saját szülésemről, és előzetesen megbeszéltük a férjemmel, hogy a szülés indítást választanánk, hogy már ott legyek helyileg a kórházban, amikor szülnöm kell, ne kelljen amiatt aggódni, hogy hogyan jutunk fel, ha beindulna magától. Egyébként nyilván ez mindig benne van a pakliban, hogy magától beindul a szülés, csak ismertem a saját történeteimet, hogy nekem mindig volt terminus túllépésem, sejtettem, hogy most is ez lesz. És tényleg így volt, a baba várt 6-áig, és ez a magánorvos egy állami kórházban, ugye ügyeletbe volt beosztva, ott voltam a kórházban, meg volt a ballonos indítás, másnap reggel szintén 2 ujjnyi tágulást elértek, mint az előző szülésem esetében. Kiszedték a ballont, és utána az jött, amire nem számítottam. Ugyanis leálltak a fájások. Nem voltak természetes fájásaim, teljesen rendszertelenül jöttek, és mintha az egészet így elvágták volna, az egész folyamatot, meg volt a 2 ujjnyi tágulás, és én ott ülhettem, beszélgethettem, sétálgathattam, kb. Semmit nem éreztem. Meg volt a beöntés, és mondták, hogy jó, akkor lassú lefolyásúként oxitocint fognak belém adagolni, hogy ez folytatódhasson. Én elfogadtam, csak hogy valami történjen, és ilyen reggel 7-től délután 2-ig plusz 1 ujjnyi tágulást sikerült elérniük az oxitocin adagolással. És akkor én ott már rá voltam keseredve, közben bejött egyébként a reggeli ügyeletes orvos, ő volt a szkeptikus figura, aki azt mondta nekem, hogy jó, vajudgassak csak nyugodtan, szóljak, ha meguntam, bármikor kész megműteni. Meg akkor olyasmit mondott még, hogy az előző szülésemnél látta, hogy beilleszkedési nehézség volt, emiatt volt a császármetszés, szerinte nekem túl szűk a medencém ahhoz, hogy a baba feje be tudjon illeszkedni a szülőcsatornába. És így néztem lefagyva, hogy tényleg, én ezt nem akarom elhinni, hogy nekem erre nem képes a testem. És amikor kiment, akkor a labdán rugóztam, csendben imádkoztam magamban, hogy Istenem, én hiszem azt, hogy már az anyám méhében úgy alkottad meg a testemet, hogy az én medencém képes legyen a természetes szülésre, hogy a baba be fog tudni illeszkedni oda. Amikor ezt így kimondtam, kiderült közben, hogy anyukám is imádkozott értem pont ebben a pillanatban olyan szavakkal, hogy most küldjön Isten valakit, aki engem megment. És akkor betoppant a magánorvosom. Akkor kezdődött el az ő ügyelete, és azon csodálkozott, hogy még senki sem repesztett burkot. Mondtam, hogy nem. Jó, akkor ezt ő most megcsinálja, hogyha megcsinálhatja. 3 ujjnyi tágulásnál tartottam, megcsinálta, és mekoniumos magzatvíz folyt el. Akkor megijedtem, hogy jaj, ne ismétlődjenek az előző komplikációk, én nem tudom, mit fogok csinálni, ha megint ugyanazok fognak ismétlődni, mint eddig, úgyhogy már volt bennem egy kis félsz, igazából végig ott volt a levegőben ez a császárszag. Már úgy készítettek
a szülésre is, hogy teljesen vetközzek le, kaptam egy kórházi köpenyt, minden papírt írjak alá, hogy bármikor, ha fellép egy komplikáció, akkor készen állhassanak a műtétre. Úgyhogy minden egyes komplikációnál megijedtem természetesen, hogy akkor most mi lesz. De az orvos nem ijedt meg, jobbra-balra forgatott a férjem, fájásonként, és brutális fájásaim lettek, nagyon beindult a dolog. Úgyhogy közben még az oxitocint se állították le. Amikor bejött a szülésznő, kérdeztem, hogy legalább ezt nem lehetne leállítani? Ez most már nagyon fáj. Mondta, hogy nem, csak ettől vannak fájásaim. Akkor kértem nospát, mert tudtam, hogy az nálam hat, de nem akartam epidurális érzéstelenítést, csak egy kis fájdalomcsillapítást, derékba szúrta, utána is feküdnöm kellett, hogy az hasson. És fekve iszonyú fájásaim voltak. Alig vártam már, hogy felállhassak arról a szülőágyról. Amikor felállítottak, akkor meg leesett a baba szívhangja. Akkor megint megijedtem, ez megint egy olyan pont volt, amikor mind a két fiammal a műtőbe kerültünk, és nem akartam, hogy még egyszer ugyanaz a forgatókönyv megismétlődjön. De ők visszafektettek a szülőágyra, és sikerült stabilizálniuk a baba szívhangját. Úgyhogy azt megtették, amit az előző 2 kórházban nem tettek meg, vagy nem tudtak. Úgyhogy én vajuthattam tovább nyugodtan, és amikor éreztem, hogy a baba feje halad át a császáros hegemnél, akkor megint megijedtem, hogy nem tudom, mit kéne érezni hegszétváláskor. Remélem, hogy ez nem az a fájdalom, de most valakit keressen a férjem, hogy biztosan nem válik szét a hegem. Megvizsgáltak, megnyugtattak, hogy csak most lettek jó fájásaim, ne aggódjak, teljesen épp a hegem, végeztek hegbetapintást is, úgyhogy csinálhattam, tovább nyugodtan. Mondták, hogy szóljak, ha érzem a tolófájásokat. Elgondolkoztam, hogy tényleg most már oda fogok tartani? Hogy egyszer a tolószakaszba fogok érni? És 2 óra leforgás alatt tényleg oda jutottam, el se akartam hinni, amikor éreztem, hogy nyomnom kell. Szóltam a férjemnek ismét, hogy hívja ide a szülésznőt, az orvost, jöttek, tök hamar megjelentek, megvizsgáltak, hogy igen, most már eltűnt a méhszáj teljesen. El se hittem, hogy már ideig eljutottunk, meg is kérdeztem, hogy most már tényleg ezen az úton fog kijönni a baba? Mondták, hogy most már erre rövidebb lesz, úgyhogy megnyugodtam. És akkor nyomhattam, kb. 20 perc elég is volt az egészre, a baba is kijött pár nyomásra, meg a mélepény is, sikerült megszülnöm, egy pici gátmetszést végeztek, és azzal indokolták, hogy túlságosan fent volt a gátam, egyébként gátvédelmet alkalmaztak, szóval azt is indokoltnak tartottam, hogy nem vágtak feleslegesen, csak amennyire szükséges volt. És hihetetlen élmény volt, én nem akartam elhinni, hogy amit én megálmodtam, amit láttam magam előtt, az megtörténik, az a látomás. És hiszem, hogy ezt is az Istentől kaptam, így előre, és hogy ez is számomra egy isteni csoda volt, ami megadatott. Nagyon megkönnyebbültem, és még arra is odafigyeltek, hogy amíg a köldögzsinór pulzált, addig nem vágták el. A férjem elvághatta, rám fektették a babát, merre tehettem, most szabadon mozoghattam, nem kellett feküdnöm szigorúan 6 órán át, egyedül képes voltam lezuhanyozni, átöltözni, annyira örültem, hogy rendesen érzem a testemet, úgy funkcionálok, ahogy kell. Nem kell se katéter, se hegkezelés, a gátmetszés után se éreztem nagyon durvának a fájdalmat, éreztem, hogy húzódik 2 héten át, de képes voltam ülni is, állni is, sétálni, feküdni. Annyira élveztem a mozgásnak a szabadságát, hogy hihetetlen, ezt nem tudom szavakkal leírni, úgyhogy számomra ez a szülés volt maga a csoda.